Indulás. Menjünk! Ez az. Jól megy. Szédül. Hol megyünk? Nem látok az szédülő mozgásokat. Itt vagyok. Ragyogok. Ez most szerintem egy kicsit hosszabb lesz. Nézzétek. Ott van csúnyaság. Kijött a szemgolyója. Fáj a bukám. Most voltam műtéten. Nemrég. 5 perccel ezelőtt jöttünk haza. De már megint jövök Görkori. Nem mondtam el, hogy miért sebződtem meg. Kérdezték, miért sebződtem? Elütött egy kocsi. Azt mondtam, komolyan. Most tényleg viccen ki. Azt mondtam, elütött egy kocsi. Még mit mondtam? Biztos nem azt, hogy egy fászán megcsípte a lábamat. Mert azért ez egy kicsit ciki lenne.